mindig csak a munka. Minden nap ugyanaz az út. Vár meg itt, kopasz tészta. A világ rothad. A gaz altat lehúz befelé. Japán sem a régi már. Kéne valami, ami rendbe teszi sebzett, elárvult, nemesebb korokat megélt lelkem. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. A kenguru egy Ausztráliában őshonos, mindenki által ismert, az erszényesfélék közé tartozó emlős faj, melyet elsősorban erős lába és fejlett erszénye alapján ismerünk fel. Ezen adottságai által vált a gondoskodó anya egyik szimbólumává, illetve gyakran látjuk sportban jártas, főleg boxoló vagy kosárlabdázó állat hírében. Ezen felül kölykét gyakran rabolják el agresszív majmok, ilyenkor létrákat mászik meg, harangokat püföl és tumornak álcázott óriás gyümölcsökkel táplálkozik. Mint nekünk a National Geographic, ha van nekünk egy Atari 2600-asunk és már is játék a tanulás. Valljuk be, az erszényesek nem cukiságból hordják erszényükben a kölykeiket. Galád módon méhlepény nélkül növesztik őket, hogy aztán a kis pár centis kukacszerű bigyót kilőjék magukból, és az a szegény élet-halál között másszon fel az erszénybe az életet jelentő csecshez. Sportban mennyire jók, arról keveset tudok, de biztos, hogy fociban elvernének bennünket, de akkor lássuk csak, miféle játékkal is van dolgunk. Eredetileg játéktermi játéként jelent meg még 1982-ben a Sun Electronics jó voltából, majd az Atari 2600 és 5200 konzolokon, valamint a 8-bites számítógépein. És valóban ez egy Atari által kiadott hivatalos kártyus. Egyrészt a címke, valamint porvédő árulkodik róla, ami a külső céges kártyusekre nem volt jellemző. Miért is érdekes, az Atari 2600 korában nem volt kötelező a konzolgyártó engedély a játékok megjelentéséhez? Erről majd később mesélek, most viszont nézzenek. Ezért nem olyan visszhangos már a beszédem, a sok panasz hatására csináltam egy állványt. Ugye milyen iripofa vagyok? Viszont aki ezek után is panaszkodni, mert annak engedelmével kiterem anyagát! Egy jelelosztót is beszereztem, hogy ne egy sok állomáson átért MÁV módjára késő jellel szenvedjek, így viszont nem kenhetem a szerkezetre, hogy bénázok. Szóval minden a rendelkezésemre áll, hogy korrekt módon a konzolhoz méltóan játszhassunk, kivéve persze a játék egy raklat hasmenés utótermék. De reméljük, hogy első alkalommal még nem nyúltam garázspészekre. A játék abszolút nincs túl bonyolítva, a kenguru elindul a pálya aljáról és igyekszik felfelé a pálya tetejéig, miközben oldalt a fának kinevezett falon pixel majmok mászkálnak és dobálják almával az ember fiát. Igen, azt a kockátot almának hívtam, de hívhatnám akár kókuszdiónak, kuglófnak vagy lejárt Tesco-s margarinkrémnek is. Tulajdonképpen ez az Atari egyik fő jellemzője, belelátni dolgokat, mert a konzol képességei nem igen adnak lehetőséget a bonyolultabb és részletesebb grafikai megjelenítésre. A kenguru grafikája egészen korrekt, személy szerint meglennék a minden léptét követő pulzáló hang nélkül is. A hangokkal kicsit gondban is vagyok, mert ugyanaz a gyümölcsök felszedésének hangja, amik persze nem kis kockák, mint a majmok gyümölcsei, gondolom azok már megemésztették őket, mint a halálhang, akár rólunk, hogy a majmokról van szó, így kifejezetten sokszor halljuk majd majdnem ugyanazt, az egyetlen befolyásoló tényező a halálkor adott felszín feletti magasságú. Azért ez a való életben egy kissé kellemetlen volna.
Főleg, mert ki nem találnátok, mi a legnagyobb ellensége kengurumamának. Nem a majmok, nem az eldobott almák, nem is a fentről véletlenszerű aláhulló barna pixel, amit gondoltam már kókusztól madárgubanóig mindennek a kreativitásodokra bízom. Nem, a legnagyobb ellenség a platformok széle, amiről lehuppanva kengurummal rögtön a halálba zúg, miközben sokszor egyesével komótosan kell felfelé szökelnünk, mint valami idióta, közben meg a majmok a létező legirreálisabb magasságba hajítják a pixel fruitokat, amiket így lehetetlen kikerülnünk. Mi lenne, ha én is itt zuhannék a lépcsőfokok között? Ebből is láthatjátok, hogy a kenguru egy nehéz játék, még szerencse, hogy Isten engem nem földből és nyálból gyújt össze, hanem nutellából és felszívhatott úgy, hogy mindenféle vibráló pixelmajmok és általuk eldobált pixelkockák nem állíthatnak meg engem. Na, ilyen sem volt még. Kész vagyok a harmadik... Mi? Előről. 3 pálya? 3 pálya. 3 pálya volt az egész játék? Jó, őszinte leszek veletek. Nem számítottam 99-re, de 3 pálya összesen. Őszintén mit gondoltak a készítők, hogy majd perezelünk a második kicsi kaotikusabb pályát látva? Őszinte leszek, az eredeti játéktól nem tér el lényegében, leszámítva az árkádban 1000-szer szebb grafikát, a hangok javát egészen jól átvitték a konzolra. Meg hát a legidegesítőbbeket is. A legelső 2 pálya tökéletes átirat, viszont a harmadik majomkiverős hiányzik, ahogyan a nagy majom sem jön elvenni a kesztyűjét, hogy az árkádban legalább látszik, miért potyognak izék onnan fentről. A harang elsőre nagy rejtély volt, de aztán rájöttem, hogy csak gyümölcsöket teremt. Azért egy ilyet az én szobámban is hasznos volt. A játék egy egészen jól sikerült átiratni, és sajnos megfognak a konzol egyértelmű korlátai. Egyszerű délutáni örömködés, mivel a fő motivátor, hogy eljuss a következő pálya végére idegösszeomlás nélkül. Tehát a harmadik pálya után kezdik a móka előről, úgyhogy nem valószínű, hogy az ember hosszabb időre meg tudná fogni. Kivéve talán a nagyszerű zenéivel. Akkor végezetül ígyunk a kenguru nemzet gyarapító és óvó édesanyákra, akik a legádázabb főerősök karmaiból és kimentik csemetéjüket. Tanuljunk bátorságukból és merítsünk szellemiségükből, és játsszuk a játékot nőket és édesanyákat tisztelő férfiak módjára. A következő játékban viszont mi, férfiak leszünk a főszerepben. On a warm summer day you'll find him there, relaxing in the shadows, tapping his toe under a tree down in Kangaroo Street.